Mészáros Károly 80 éves, mivel a Kertekhelyi közösség lakója, gyakran közlekedik kerékpárral ezen a szakaszon. Jónak tartja, hogy elkezdődtek a bicikliút kiépítésének munkálatai. Jó lenne, ha megépülne egész fölségig a bicikliút vagy kerékpárút, mert hasznos lenne, mert onnan is sokan jönnek, mert Oronpart is ide tartozik. A kerékpárútnak a kisgyermekes szülők is örülnek. Egész nap kerékpárral járunk, reggel, délben, óvodában, orvoshoz, mindenhová. Egy kislány is kerékpárral jár, ő is imádja, és jobb is így, hogy bicikli út lesz, vagy kerékpár út lesz, mert így biztonságosabb, hogy nem a főúton kell menni. Tóth Katona Edit szerint végső ideje, hogy befejezzék a munkálatokat ezen a szakaszon. Azt szeretné, ha Zentán több kerékpárút létesülne. Zentának egyetlen egy bicikliutas utcája van a kórháztól a városházáig. Hát ez nagyon kevés. Sőt, még az is nagyon jó volna, hogyha nem csak idáig a város széléig volna, hanem Felsőhegyig. Ez az a kerékpárút, ahol dolgoznak a mesterek, mint ahogy látható, igény is lesz rá, hiszen igen nagy a forgalom. A zentai önkormányzat még tavaly nyert egy pályázaton. A tartományi gazdasági titkárságtól 1.600.000 dinárt kapott. Az 510 méter, ez 4.100.000 dinár összköltséggel lett a tervező által megállapítva, aki valójában a DP Ing törökbecsei tervezőiroda tervei alapján ugye lett elkészítve a dokumentáció, a kivitelező pedig a Vojput, aki közbeszerzés útján nyerte meg ezt a munkafeladatot. A munkálatok várhatóan április elején fejeződnek be.